misztikus ódáiból. A halálunk az örökké valósággal kötött, Frigy. Mi a titok? Isten egy. A napfény többfelé oszlik, mikor belép a ház ablakain. A szőlőfürtnél még fennáll a sokféleség. Ám a szőlőből készült lében már nem. Annak, aki az Úr fényében él, a testi lélek halála áldás. Róla ne mondjunk se jót, se rosszat, mert ő már túl van jón és rosszon. Függesszétek tekinteteteket Istenre, és ne foglalkozzatok a láthatatlannal, mert ő ad majd nektek még egy szemet. Nate? Szia! Meghalt Kurt Cobain. Oh. Megölte magát. Túl tiszta volt ehhez a világhoz. Hát, a zenéje fennmarad. Ja, fenn. Kipróbálod? Igen. Mert az örökkön való fény az Úr fénye. A múlandó fény a testhez és a húshoz tartozik. Ó Isten, te, aki megadod a látás kegyelmét, a látó madár hozzád repül, a vágy szárnyain.